Csücsülj le, nem arccal, nem, lábbal előre. Nem tudsz fölmászni. Mert szerintem arccal is jól. Ez a sav. Ez véletlen. Menjek ismét rá. Kézzel hogy csinálja? És még egyszer fölmászik. Megint lassan már 5 percnél járunk. Na jó, mostantól fölengedem erre. Még egy szög a koporsomba, Bodza, gyere onnan ki. Bodza, fele, gyere onnan ki. Gyere. Menjél! Gyere ki. Másszál tovább! Másszál, Csongikám. Látjuk. Bodza, gyere ide. Menjél, baba, úgy! Bodza, gyere ide. Gyere ide. Menjél csak! Ne állj meg, menjél! Úgy, Csongikám, ügyesen, menjél tovább. Csongi, menj tovább. Menjél! Na még egy pici! Úgy, tovább. Na még egy pici!